Ülni, feküdni, kérni, nyugodni, számolni. Hát lehet. Az bárkiről annyit kell tudni, miközben ők végzik a gyakorlatot, hogy az ő gazdia, az azt mondta legelőször, hogy ez a kutya soha nem fog semmit megtanulni. Ehhez képest ő az egyik kis eminensünk, aki néha munkakutyát meghatotoló pontossággal tud dolgozni. Arról meg már nem is beszélve, hogy ez azért is érdekes, mert hogy ugye alapvetően ő társasági kutya, és ehhez képest nagyon szépen tud dolgozni, úgyhogy én nagyon büszke vagyok rá. Itt már a jobbra oldal lépés is látható volt, és látszik Sparkin, hogy ő egyébként boldogan dolgozik. Szeretném ajánlani azoknak, akik csak azért kutyáznak, mert hobbikutyások, a Dóráék is azok, viszont élvezik az egyik munkálkodást. Köszönöm, javítsuk ki, mert a munka az csak úgy az igazi, hogyha szabályos. Nagyon jó. Jó, közben, hogy pörögjen egy kicsit az esemény, megkérjük a bogiékat, kezdjék meg a gyakorlatot, mert hogy egyszerre akkor több kutyust is fogunk tudni látni munkavégzés közben. Nagyon jó. Bogikánk egy kicsit lassú, vehemenciájú, viszont őre nagyon büszke vagyok, mert nagyon messziről jött, már nem a távolság szempontjából, hanem neveltség és háttér szempontból, viszont nagyon jó karakterű és nagyon jó kis kutyus. Igaz, kicsit lassabban csinál mindent, de ettől még nagyon szeretjük. Megkérjük a Kópét, kezdje meg a gyakorlatot. Bravo, gratulálunk Dóráéknak, nagyon szép volt a feladat. Jó. Kópé kitalálta, hogy ez a tábla neki nem tetszik, tehát ő úgy döntött, hogy azt ki is dönti mindjárt. Ami nem probléma természetesen, mert a gazdi tűzte le, tehát onnantól kezdve bármit jelenthet. Jó. Azaz. A kutyus, akire mindjárt azt mondtam az első találkozáskor, hogy ebből nem valószínű, hogy lesz terápiás kutya. Hála Istennek rengeteg munkával és nagyon sok türelemmel eljutottunk odáig, hogy